Igazából szerintem jól sikerült a pályákat feldolgoznunk. Tavaly már voltunk itt, vegyes érzéseink vannak, mert a pályábeálláson nem tetszett minden, de amikor rajta voltunk, akkor meg úgy élvezetes volt, és a végén azt mondtuk, hogy ez tök jó volt. Úgyhogy ezt várom most is. Mivel már másodjára tette tönkre a versenyünket az egy pótkerék, úgyhogy 2 pótkerékkel megyünk, úgyhogy ez mindenképpen pozitívnak gondolom, és hát a célba kell érnünk, és megpróbálunk az első 5-be oda kerülni. Jobb egy tempó, hosszú gumi, és 80 fék, jobb 3 gumi, majd 80 föl, sima jobb után 80, jobb egy, és jobb egy után 150. Ott sima jobbod van, és sima jobb után 120, aminek a végén nagy fék, mert bal 4. A bal 4 tempó, második gumiot visszafordít. Egyedikes úton megy a jobb, lassan. Abból balé föl. Egy 120 kis bukkan jobbon is, majd 100. A sima balból sima jobb, aminek a vége nagy fék, mert 80 nagy fék bal 6 elág. Majd látod bal 6 elág, halszákánál másik gumi mögé és 80. Bal 1. Van olyan gyors, ami nagyon felhordásos, és gondoltuk, hogy rossz lesz, de azért még így is meg tudott lepni minket. Megint azt tudom mondani, mint mindig, bár nekem most kimaradt a múltkor a Fehérvárrali, köszönöm Kertész Krisztán bajnok navigátorunknak, hogy beült arra a versenyre, úgyhogy nekem egy kicsit nagyobb volt a kihagyás, és így most megint ilyen jobban élvezem, talán ezt lehet mondani. Minden gyorsasági szerintünk nagyon-nagyon jó, nekünk kell még egy picit gyorsulni. Ezt a reggelit nem forszíroztuk, fölmértük a lehetőségeket, és akkor most megpróbálunk, ha nem is egyel, de 2-vel biztos. Még csak magunkra se ijesztettünk, max a rajtba, a legelső gyorságira, amikor mentünk Jeltapon, ott végigvizes volt az út, úgyhogy gondoltuk, hogy ezt majd valahogy meg kell oldani, de szerencsére a gyorsági a száraz volt, úgyhogy nem okozott fejtörést. Én ezt leegyszerűsítem, mert ha kéne is rajta állítani, mi úgyse állítunk rajta. Nincs itt a csapat másik fel, akik most kint mennek, és remélem nagyon ügyesen mennek, nézem az időeredményeiket. Nem, mi mindig kapunk a csapatra egy nagyon jó alapbeállítást, és ahhoz próbálunk mi egyébként alkalmazkodni. Jobbból, jobb 2 tempó, törik és 250. Várjuk el. Indíts.
Jobbra tőlünk. Jobbra kell. Igazából azt kell, hogy mondjam, hogy több gyorságit élveztünk, mint amennyit nem. Szerencsénk is volt, de volt nagyon sok szerencsétlenségünk, 2 defektünk is volt, vagy 3, már azt sem tudom. Megforogtunk az egyik gyorságin, de megúsztuk igazából, úgyhogy most itt vagyunk, 7-ek vagyunk, még küzdöttünk az utolsó körbe egy jót a Willivel. Meg tudtuk előzni azt hiszem 3 másodperccel, úgyhogy lett egy kis sikerélmény is a végére. Sajnálom, hogy nem tudtunk beférni az első 5-be, ott kellett volna vívnunk az Orsival meg a Jóskával. Ott az ideink ott voltak, csak azért egy jó 1,5 percünk bent maradt ebből a 3-4 projektből. Úgyhogy most emiatt egy kicsit lefele konyuló szájunk is van, de amúgy meg összességében tök jó volt, jó idő volt. Szerintem fogytunk vagy 3 kilót. Úgyhogy így megyünk haza, majd még rápróbálunk az utolsó Zemplénre. Tetszettek, hogy új gyorságik voltak, nagyon technikás gyorságokat sikerült találni, de az út minőségén többet kellett volna dolgozni szerintem a rendezőknek. Abszolút szerencséjáték az egész, hogy ki kap defektet, ki nem. Mindenki ugyanúgy megy, ugyanabban a nyomba. Mi most a rövidebbiket húztuk, nekünk volt 3 defektünk, olyan lassú defekt, ami már jelenkezett a gyorságén, volt, akinek csak etapon jelenkezett, ők szerencsésebbek voltak, hát most ez van.